24 esztendővel ezelőtt a Magyar Tarka Tenyésztők Egyesületének ötlete nyomán indult az a szakmai konferencia, melynek célja a tenyésztők információval való ellátása. Erre a rendezvényre épült rá a ma már 20. évfordulóját ünneplő Tarka Marha Fesztivál, mely az idők során Banyhárváros legnagyobb közösségi ünnepe lett. Az idei év nem találta rózsás hangulatában az állattartókat, hiszen az ukrán háború, valamint az aszályos időjárás komoly kihívások elé állítja a gazdákat. Éppen ezért volt kiemelten fontos, hogy ebben a helyzetben tiszta képet kapjanak a lehetőségeikről, mondta Kovács Mesterházi Zoltán, a Magyar Tarka Tenyésztők Országos Szövetségének újonnan megválasztott elnöke. Tejtermelés, kezdjük ott, gyakorlatilag azért a tejtermelésnek a volumene minősége az erősen takarmány függő. Most a takarmány előállítás pedig erősen időjárás függő. Ha még beleveszünk azt, hogy mondjuk erősen input függő is, azt, hogy mennyi kiegészítőt tudunk vásárolni a takarmányaink mellé, illetőleg a takarmány előállításhoz milyen mennyiségű mondjuk műtrágyát, vegyszert tudunk biztosítani, akkor ebből látható a kép, hogy szintén nem egyszerű a helyzet. Gyakorlatilag a tejtermelés volumenét fenntartani jó minőségű takarmányozással lehet. Ha ez nincs meg, akkor a tejtermelés csökkenés, mármint a laktációs tejtermelés csökkenés azért az sajnos borítékolható. A húspiac az jelenleg a húspiacsal nincsenek gondok, tehát a hús marhának az átvételjára az igazából jónak mondható, és még ez olyan, tehát az aszály miatt, takarmányhiány miatt viszont azért prognosztizálható az, hogy több marha fog vágóhidra kerülni, mint még egy átlagos évben. Ezt az árakat visszavetheti, viszont ennek olyan szintű következménye van, hogy amikor ez lecseng, akkor utána viszont szintén kevés lesz az állat. Tehát újra lesz egy felhajtó erő szerintem, hogyha már úgymond az állatállomány kivágások, hogy oda kerül, hogyha valami nem történik, de hát ahogy az országot járva és látva a takarmány növényeket, kukoricát, kaszálókat, tehát gyakorlatilag itt nagyon, nagyon súlyos takarmány problémákkal lehet szembesülni. Tolna megye az országos átlaghoz viszonyítva jó helyzetben van, mondta Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, a térség országgyűlési képviselője. Látjuk azt, hogy az aszály mennyire sújtja az egész országot. Azon belül egyébként a mi térségünket kicsit kevésbé sújtja az aszály, mint mondjuk az Alföld nagy térségeit, hiszen ott szinte nem is beszélhetünk majd terméshozamakról. Ezzel szemben azért nálunk én azt gondolom, hogy egy erős közepes termés várható. Takarmánynál hasonló a dolog. Az Alföld nagy térségeiben nem lesz takarmány, illetve helyi módon nem elérhető. Nyilván ez nagyon nehéz kérdés elé állítja az állattenyésztőket, de hát reméljük, hogy ha átvészeltük ezt a nehéz időszakot, akkor utána azért kellemesebb időszak következik, és a kormány pedig mindent megtesz annak érdekében, hogy az aszály sújtotta gazdákat tudjuk kárpótolni. A kormányzat egy segélycsomagot állít össze az érintett gazdák megsegítésére. Ezt már előadásában Juhász Anikó helyettes államtitkár fejtette ki. Hát azt gondolom, hogy az itt levők mindannyian tudják, hogy ez éri az ágazatot, hogyan érinti az ágazatot. Nagyon fontos az, hogy az állatállomány etetéséhez és túléléséhez mindent megtegyünk. Nem elég az, hogy az ukrán helyzet miatti gabona import, illetve az ukrán gabona export csökken, az asszály miatt nem csak talán azt gondolom, hogy az őszivetésű gabonáink azok többé-kevésbé rendben vannak, viszont a tavaszi kapás kultúráink, és itt elsősorban az ágazat szempontjából azért a kukorica jelentős, ott nagyon súlyos káresemények vannak Magyarországon, de már azt gondolom, hogy a gyep területek is bőven-bőven érintettek, tehát az ágazat szempontjából ez az aszályhelyzet, ez a takarmányozási kérdéseket jelentősen befolyásolja. Mit tudunk tenni? Az aszály operatív törzs hozott egy 5 pontos első segítségcsomagot, amelyben a termelők jövedelmi helyzetét próbáljuk amennyire lehet rendezni. Biztosítástól, hitelmoratóriumon át sok eleme van ennek, erről szerintem már számos kommunikáció volt.
kifejezetten a takarmány problémák enyhítésére egy külön támogatási konstrukciót dolgozunk ki. Ez egy 3 milliárdos keretösszegű támogatás, amely a takarmány szállítást igyekszik támogatni, és emellé a Nemzeti Agrárgazdasági Kamarával megyénként egyfajta kereslet-kínálati felmérést is társítottunk. Én azt gondolom, hogy a kormányzati támogatás mellett a gazdák összefogása is kiemelkedően fontos ebben a helyzetben. A konferencia résztvevői a válságkezelés részleteiről, illetőleg a 2023 utáni esztendő koncepciójáról is tájékozódhattak. A tanácskozást követően pedig kezdetét vette a 20. Tarka Fesztivál, melynek részleteiről a jövő heti Bonyhádi Naplóban számolunk be.